A Dimetri Club podcast sorozat és a Danubius Track Club kiemelt partnere az Ergometer Kft. A Polár és a Concept2 termékek hivatalos magyarországi forgalmazója. A Dimetri Club podcast sorozat és a Danubius Track Club kiemelt partnere a Smasher Training. Üdvözlök mindenkit a Dimetri Club YouTube csatornáján. Itt vagyunk a Visszatérés című minisorozat harmadik és egyben utolsó részével. Az első részben a bringázásról és a konditermes állóképességi edzés helyettesítésről, pontosabban a futás helyettesítéséről beszéltünk. A másodikban egy futóedzéssel készültünk nektek. Most pedig megint csak visszatérünk a konditerembe, és a törzserősítés, illetve konditermes edzés lesz a hangsúly, illetve egy ilyen kis biciklis bemelegítés is lesz előtte, ugyanis talán megtaláltam végre azt a tornát, ahogy ezt már egy korábbi podcastben mondtam is, amivel olyan erős derekat tudtam csinálni magamnak, hogy úgy érzem most, hogy 650 kilót is fel tudnék emelni. Nyilván azért ezzel nem szeretnénk megpróbálkozni, viszont nagyon magabiztos vagyok a derekamat illetően, úgyhogy lássuk, hogy mi is ez a torna. Hát, ha tudok én is valakinek segíteni ezzel, akinek esetleg fáj a dereka, vagy bármilyen egyébként nagyon fontos, nem csak derék, hanem ilyen lábba sugárzó panasza van. Ide beletartozik tényleg a derék, beletartozik a hajlító, beletartozik még a térd is, a boka, az achilles, a vádli. Ezek mind-mind ilyen referencia fájdalmak lehetnek a derékről, és a gerinc problémáknak köszönhetően ezek kialakulhatnak. Úgyhogy ha tényleg egy embernek is segíteni tudok, akkor már szerintem megérte ez a videó. Köszönjük szépen, hogy minket néztek, és köszönjük szépen a Concept2-nak a támogatást, ugye az ő bringájukon fogunk most bemelegíteni, úgyhogy hajrá! Mint ahogy azt annyiszor mondtam és hangoztattam, be kell látnom most is, hogy igenis a torna az egyedüli kiút ebből a gerincsérvből, vagy bármiféle komoly derék problémából, még szerintem a kevésbé komoly derék fájdalmakból is. Sokkal jobb, mint a pihentetés, és nyilván sokkal jobb, mint hogyha nem érdekelne az egész és futnánk vele. Viszont, hogyha valaki tényleg műtét nélkül szeretné megúszni, akkor szerintem ez az a torna, amivel talán el tud jutni egy olyan szintre az illető, hogy elég megfontolnia a műtétet, hiszen annak elég sok kockázata is van. Először is köszönjük a Concept2-nak és a Smasher Trainingnek még egyszer azt, hogy használhatjuk a biciklieiket. Különösen a Smasher Trainingnek, aki napról napra, hétről hétre folyamatosan biztosítja számunkra ezt a Concept2 kerékpárt. Ugye van itt evezőpad és ilyen sífutó gép is, vagyis ilyen ski ergnek nevezett eszköz. Ezelőtt a torna előtt, ami szinte olyan erős, mint egy résztávos edzés, mindenképpen érdemes egy alapos bemelegítést végezni. Egyrészt egy kis kardió dolgot is kell csinálni, mint például maga a bringázás, vagy egy könnyű kocogás esetleg, viszont én ma a futásra pihenőnapot tartottam, úgyhogy inkább a biciklizésre mentem rá, és utána egy ilyen kis nyújtásgimnasztika mindenképpen ajánlott. Ezt a tornát heti 2-3-szor bőven elég megcsinálni, és hogyha valaki tényleg rendszeresen és szigorúan csinálja ezeket, akkor azt fogja tapasztalni, hogy ennél többet nem is nagyon lehetne, ugyanis iszonyatosan fárasztó tud lenni, tényleg majdnem annyira fárasztó, mint egy résztávos edzés. Az egészet nagyjából 20-25 perc megcsinálni, aki egy kicsit haladóbb, az akár 30 vagy 40 percig is elnézhet, de amikor ebbe belekezd valaki, akkor nagyjából ilyen 20 perccel érdemes számolni, és mondom, ezt ilyen heti 3-szor, hogyha meg tudjátok csinálni, akkor nagyon stabil lesz a derekatok, szerintem ilyen 2-3 héten belül. Hogy a gerinc stabilizálására ezek az általános core gyakorlatok nem feltétlenül jók, hiszen ezeket a nagyon pici gerinc melletti izmokat kell megerősíteni, és ezeknek egy ilyen állóképességi edzést kell adni, hogy folyamatos tónusban legyenek, és ezáltal tartsák a gerincet. Rá kell menni ezekre a kifejezetten gerinc izmok állóképességi edzésére való gyakorlatokra, és ebből a 3-at fogok bemutatni, ezt egy McGill nevezetű gerinc specialista találta ki, ez a McGill Big 3, vagyis McGill nagy 3-as gyakorlat sorozat, vagy nem is tudom. Ez egy állóképességi gyakorlat, ami a gerinc izmait erősíti meg, előről, oldalról és hátulról egyaránt. Lássuk is a gyakorlatokat. Először is háton fekve kezdünk, és nagyon fontos, hogy be kell tenni az egyik kezünket a derekunk alá. Kifejezetten fontos, hogy az egész gyakorlatsor alatt a természetes gerinc pozíciót kell megtartani a lehető leginkább, tehát nem szabad leérni a teljes gerincnek a földre, hanem ez a kis homorulat az ott kell legyen, és ezt mindenképpen érdemes a kezünkkel megtámasztani, és mint láthatjátok, az első gyakorlat az, hogy felemeljük a fejünket, nem kell túlságosan felemelni, nem kell még ilyen hasprést sem végezni, hanem pusztán annyira kell felemelni a fejünket, mint hogyha lenne egy mérleg a fejünk alatt, és azt szeretnénk, hogy az nullát írjon, tehát ne érzékelje a fejünknek a súlyát, tehát éppen, hogy elemeljük a földtől a fejünket, és közben kifújjuk a levegőt fokozatosan, és ezt 8-10-12 másodpercig tartjuk, leengedjük a fejünket, és ezt megcsináljuk 6-8-10-szer. Ezután tartunk egy kicsit hosszabb pihenőt, nagyjából ilyen 15-20 másodpercet érdemes tartani,
hogyha valaki nagyon fáradt, akkor akár 30-ig is el lehet menni, ennél többet azért már nincs értelme. És hogyha az előző gyakorlat sorban csináltuk mondjuk 8-szor 10 másodpercig, akkor most 6-szor fogjuk csinálni. Megcsináljuk 6-szor, lerakjuk a fejünket, pihenünk megint 20 másodpercet, megcsináljuk 4-szer, megcsináljuk 2-szer. Kezdésnek mondjuk bőven elég 5-3 és egyszer megcsinálni. Én már ott tartok, hogy 12, 10, 6 és 8-szor 12 másodpercig csinálom meg ezeket a gyakorlatokat. Ugye lehet ezt nagyon sokáig fokozni, tényleg le lehet menni akár 15 darabig, és akkor mondjuk 15, 12, 9, 6 és 3, és nem 12 vagy 10, hanem akár 15 másodpercig tartunk ki minden egyes ilyen kitartást. Ez egy elég komoly állóképességi edzést ad az első izmoknak, hát mondhatnám, hogy a hasizmoknak, de nem csak a hasizmoknak, hanem a gerinc elülső részén lévő izmoknak. Nagyon fontos az a kifújás, illetve arra kell még figyelni, hogy amennyire csak lehet feszítsük meg a hasizmainkat, és amikor föl van emelve a fejünk, akkor tartsuk is ezeket megfeszítve. Ez lesz egyébként az egyik kulcsa ennek az egész gyakorlatsornak, hogy folyamatosan feszítve tartjuk több mint 5-8-10 percen keresztül az adott izmot, és hogyha egy oldallal foglalkozunk, akkor azt az oldalt kell végig csinálni, mondom kezdésnek mondjuk 5-ször, 3-szor, majd egyszer. Viszont az 5-3-1 is, hogyha kiszámoljuk, az 5x10 az 50, meg 3x10 az 30, meg 1x10 az 10, az összesen 90 másodpercnyi kitartást jelent, és 90 másodpercen keresztül kell feszíteni ezeket az izmokat, és ezáltal, hogyha egyébként ezt jól csináljuk, akkor nagyjából ilyen 20 perc vagy 15 perc után azért rendesen csöpögni fog rólunk a víz, tehát azért ennek a gyakorlatsornak a végére, hogyha valaki ténylegesen jól csinálja, meg kell izzadni eléggé, és valakinél fellép egy ilyen remegés is. Ez teljesen normális, igazából az idegrendszert olyannyira dolgoztatja ez, hogy álmos és fáradt lesz utána az ember. Tényleg olyan, mint egy nagyon erős résztávos edzés. A második gyakorlat az oldalplank. Itt lehet könnyíteni, hogy valaki térdből tartja mondjuk ezt az oldalplanket. Itt is ugyanaz a feladat, ki kell tartani, és az alulsó oldalsó izmot kell megfeszíteni. Ugyanúgy 8-10-12 másodpercig tartani kell, ezt megcsináljuk mondjuk 6-8-szor, aztán a következő gyakorlatban 2-vel kevesebbszer, majd még 2-vel kevesebbszer, amíg eljutunk egy mondjuk 2-ig. Például a 8-6-4-2 egy nagyon jó és könnyen beépíthető arányszám vagy mennyiség, és hogyha 10 másodpercen keresztül tartjuk, akkor azért itt is elérünk 200 másodpercnyi tartást oldalanként, ugye 8, meg 6, meg 4, meg 2x10, ami tényleg 3,5 percnyi megfeszített izommunkát jelent. Az nagyon fontos, hogy ezért az futás előtt szerintem ne csinálja senki, futás után egy ilyen nagyon erős core gyakorlatnak szerintem tökéletes, viszont futás előtt biztos vagyok benne, hogy nem kibírható. Itt tényleg az a legfontosabb, hogy ezt az alsó oldalsó izmot, amelyik alulra esik, feszítsük meg, és hogyha meg vagyunk az adott darabszámmal, akkor fordulunk át a másik oldalunkra, ott is megcsináljuk értelemszerűen a gyakorlatot, majd ez az utolsó blokkja ennek a McGill Big 3-nek, amikor is a izmainkat fogjuk megedzeni. Nagyon fontos, hogy itt is egy természetes gerinc pozíciót vagyunk föl, nem szabad sem puposítani, sem pedig nagyon homorítani, ahogy itt mutatom, hanem egy természetes, kényelmes pozícióban kell tartani magunkat, és itt is az a feladat, hogy azt az izmot, tehát így keresztben kell megfeszíteni azt az izmot, ami a karunktól az ellentétes lábunkig megy le, és nagyon-nagyon fontos, hogy nem kötelező teljesen vízszintesen hátratolni sem a lábunkat, sem pedig a kezünket, hanem sokkal inkább előre és hátra kell ezeket nyújtani, és ezt kell éreznünk, és amikor behúzzuk 10 másodperc, vagy 8 másodpercnyi, vagy 12 másodperc, attól függ tényleg ki mennyivel csinálja tartás után a lábunkat és kezünket, akkor sem szabad ennek a hátpozíciónak elmozdulni, tehát nem szabad akkor bepuposítani, és még egy nagyon-nagyon fontos dolog, a kezünknek ökölben, a lábunknak pedig pipában kell lennie, és így megfeszülnek ezek az idegek végig az egész ezen a kinetikus láncon, és így garantáljuk azt, hogy a hátizmaink nagyon szépen dolgozni fognak. Ennek a végén tényleg, hogyha már ezt 20 percet csináljuk, megcsináltuk a hasizomgyakorlatot, megcsináltuk az oldalsó izomgyakorlatokat, és megcsináltuk ezt a hátat is, akkor a végén már rendesen remegni fog a hátsó láb, és akár még a kéz is egy kicsit. Ez azt jelenti, hogy jó munkát végeztünk. Értelemszerűen ezt megcsináljuk a másik oldalon is, és 20-25 percnyi befektetett energiával már is nagyon sokat tettünk a derekunk egészségéért. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, nagyon remélem, hogy tudtam segíteni, és akinek derékpanasza vannak, az mindenképpen nagyon szerintem ennek egy esélyt, mert én úgy érzem, hogy rajtam is ez a torna segített igazán. Ha ti is esetleg ellátogatnátok a Smasher Training konditermeibe, akkor a leírásban található linken keresztül csatlakozzatok a Danubius Track Clubhoz, és így egy kedvezményhez juthattok, akár itt a konditeremben is, de akupunktúra szolgáltatással, étteremmel, a Polár Magyarországgal és számtalan szponzorral dolgozunk együtt, úgyhogy csatlakozzatok ti is, és minden egyéb információért nézzétek meg az Instagram oldalunkat. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, sziasztok!